A megyébe érkezett oltások jelentős többségét első oltásként, egy kisebb részét pedig ismétlő oltásként kapják meg az érintettek. Megyénkben is felfutóban van a járvány harmadik hulláma, a folyamat lassításához az érvényben lévő szabályok betartására és a védőoltások beadásának felgyorsítására van szükség. Egyedül a nagyfokú védőoltás felvétele az, ami lehetőséget biztosít arra, hogy magunk mögött hagyhassuk a járványt, ezért mi a magunk részéről mindent megteszünk, a megyében megérkező oltóanyagokat a lehetőleg hamarabb bejutatjuk az orvosokhoz, kórházakba, háziorvosokhoz, azért, hogy mi hamarabb megkapassák azok, akik regisztráltak erre. A magyar kormány egyértelműen oltáspárti és kampányt is indított annak érdekében, hogy minél előbb, minél többen jelentkezzenek a koronavírus elleni vakcinára. A megyénkbe érkezett oltóanyagok felhasználása ütemezetten zajlik, folyamatos az oltási tevékenység. A megyei kormány megbízott elmondta, tapasztalataik szerint az emberek egyre jobban bíznak az egészségügyben, és elfogadják bármelyik vakcinát. A házi orvosok a héten a Sinopharm vakcinájával, illetve kisebb mennyiségben Moderna vakcinával tudnak oltani, illetve hát kértük az együttműködésüket abban is, hogy saját praxisokból válasszanak ki betegeket vagy pácienseket, akik a kórházi oltópontokon vehetik fel a Pfizer oltást. Mi azt látjuk, a házi orvosokkal rendszeresen konzultálva azt tapasztaljuk, hogy rendkívül nagy nyomás van rajtuk, ami azt bizonyítja, hogy nagyon sok ember szeretné hozzájutni ehhez az oltásokhoz. Mindennek az az elsődleges feltétele, hogy legyen elegendő oltóanyag. Én azt gondolom, hogy ebben a tekintetben is óriási előrelépések történtek az elmúlt hetekben. Szakemberek szerint, akik most beoltatják magukat, húsvétra védettek lesznek. Az orvosok úgy látják, az oltási kedv jelentősen megváltozott, óriási igény van a betegek részéről a kínai vakcinára is. Legtöbben minél hamarabb szeretnének védettséghez jutni, és ezáltal visszatérni megszokott életükhöz.